Így élek sajnos. Nem szégyen, de jó élek. Ez a lényeg. Pénzt megcsinálom, kódulok, pénzt csinálok. Van kajám, van italom, van pénzem. Tudok mosni, ott a lavabo, tudok főzni magamnak, ott a kályha, ott kint, megcsinálom magamnak. Van kajám, ott a kajám, ott a rizsa, mindenem, ott a fűszerem, nézd meg, komolyan mondom, itt van mindenem, tésztám, ott van mindenem, perkébez le, itt van mindenem, tudok főzni, amit nekem kell. Fám van fám, van tüzem, és ennyi tesó. Hát, de még mondott olyasmit, hogy még csinál ilyen kisebb munkákat, hogy vashoz meg ilyenek, ugye? Vas, nem vas, hanem alumínium, meg rész. Az itt van. Az itt van. Vörös rész. Ezt leadom. Kerestem 24 000. Na, az jó kereset. Kerestem 24 000, de úgyhogy 2 nap alatt. 2 napot csinálok 24 000, de én elküldtem sajnos. Mindenki elküldte a pénzét, nem? Hát ő igen. Te is elküldted. Hát igen. Attól, mire? Na. És a tél az milyen itt? Hát, uram, a tél az nem tudom. Én most vagyok itt 4 hónapja, ez a tél nem tudom mi lesz. Ezt becsinálom üveggel. Mit tud a kontinál? Hozok 2 üveget, egy ablakot, azt oda berakom. Ide berakom, oda, meg oda. Oda berakom, oda, meg oda. Ide rakok, hogyha húzom, ne húzom be. Ide rakok egy ilyen függönyt vagy pokrócot, hogy hideg ne jön be innen. De itt ablak lesz, meg ott. És akkor itten ezt megcsinálom, ide rakok egy ablakot. Ebbe az ajtóba rakok egy ablakot, ide. Egyszer rakok egy ablakot, ide felrakom, ebbe rakom. Ablak, többözem nekem, engem itt védje egész érti? Na, és akkor úgy faszom. Az emberek ott, mi van, ez védje, ott védje, ott védje, ott védje, és akkor így jó vagyok. Ennyi az egész. Megoldom én. Most nyár, jó idő van. Meg lehet csinálni. Így van. Ott van 2 ablak lent, lehozom, oda berakom egy pokrócot, ide egy ablakot, ide berakom, így, behajtom így, már mindjárt nem fázok. És akkor stabil. És van még valamit, amit ő el szeretne mondani? Elbaszták a házat. Bocsánat. Ezt a villát? Igen, de itt laktak csövesek. Laktak csövesek, meg szipusok, meg drogosok. Azok festették ki ezt a házat. Nem baj, jó így. Nem, semmi gáz. Így jó, engem nem érdekel. Állítólag a tulaj felegett a házat, fönt a tetőt. Azért gyúlnak be, azért van 2 gerenda, az nem érdekel. Az már nem jó, mert ha oda bekül, lássa, le van omolva. Igen, látom. Általában a tulaj megcsinálta. Kész. Nekem semmi közöm hozzá. Ezt a helységet megcsináltam magamnak. Faszányosan. Ennyi. Nem így voltam. Hű, megláttad volna. Eleinte. Nehéz volt a beköltözés? Hát, egy hónapig csináltam. Kis lapáttal. Laptam lapátot. Ja, magamnak. És behánytam. Ja. Hű. Hoztam ágyat. Hoztam.
sű, mindent, szekrény. Hoztam ezt, azt magamnak. Nézd, hát nem hazudok. Esküszöm, mi hazudok? Nem hazudok, itt van. Hát látszik, hogy nem. Mindent megtett annak érdekében, hogy jó legyen ez a villa. Nézd meg! Én megcsinálom. Ezt kirakom oda. A világ is oda. Azt leveszem onnan azt a mit tudom mi az, és felrakom ezt. Nézd meg, mi Szép lesz. Én megcsinálom. Én nem rombolok, hanem én megcsinálom. Nem rombolni kell, hanem építeni. Hát ő igen. Ha igazam van, nem tesó. Ne hülyeskedj már. Most ahol én beköltözök, meg ahol eszek, oda nem szalni kell, Így van. hanem meg kell csinálni, paszányosan. Mint ahogy megcsinálom. Jó élek, kész, ennyi. Ideig óráig tökéletes. Hogyne, főleg, hát. Amíg nem újítják fel a házat. Hát, itt semmi nem volt. Tudod, mi volt? Törmelék. Onnan leszakadtam, mennyezed. Ide bejövök, bazd meg, az igen. Hú. Sok munkát volt vele azért. Kurva, munkát itt megcsináltam itt rám. Jött egy csávó, azt mondja, felveszünk a idére, videóra, B-buszra. Elmondom, engem nem vegyetek föl. Azt mondja, oda magára annyi pénzt, nekem nem kell. Maga úgy megcsinálta itt a helységet, hogy le a kalappal. Ezt köszönöm neked. Voltál már itt? Másfél évvel ezelőtt voltam. Hát Tudj, mi is voltunk már itt egyszer, de akkor még azt hiszem üres volt. tudod, itt mi volt? Ember, nem így volt ám ez. Én megcsináltam. Oda meg hozok 2 ablakot, ott van a konténer, ott vannak a munkások, annak 2 ablakot, oda berakom, beszegelem, így van, oda, berakom, így van. Beállítom, 1 ablak, 2 ablak, kész. Azt levágott a füvet, azt levágom onnan, és berakom az ablakot. Bizonyám. Itt a tél, nem soká. Augusztus, jó, még van idő. Már 20 éve. 20 éve. Kijöttem 16 évre a börtönből, azóta csövezek. 16 év azért. Na. Emberölésé. De hogy? Verekedem a csávóval, akkor voltam 21, 50 éves. 21 éves voltam, Szabolcsban. Belem kötött, csicsa bimbom, kiütöttem, és meghalt az ember. Kaptam 15 évet, 10 leültem, vettem a kedvezményt, kijöttem a börtönből, 31 évesen, és utána megcsináltam egy rablás, fiatal gyerek voltam, megcsináltam, kész, nem érek el, leültem, kijöttem, ennyi. Megint kín vagyok, 16, ennyi. Hát ez van. Köszönjük, hogy ezt mind elmondta nekünk. Hát ez van.